Az idősek világnapja az idős emberekről, az ő tiszteletükről szól. Szükségünk van mindarra az élettapasztalatra, arra higgadt bölcsességre, amivel csak ők rendelkeznek, és a türelemre, elfogadásra, ahogy tanítanak, nevelnek bennünket. Magyarországon több mint 2 millió ember időskorú, 60 év feletti. Településünk is minden évben köszönti az itt élő szépkorúakat. Az idősek napi rendezvény ezúttal is a Művődési Házban került megrendezésre, ahol elsőként az intézmény vezetője, Nemes Lansz Julianna, majd Cító Sándor településünk polgármestere köszöntötte a szépkorúakat. Jó napot kívánok! Én is nagyon szeretettel köszöntök mindenkit. Határkőnél hittel megállni, határköveknél visszanézni, hálás szívvel múltat idézni, csodákra emlékezni jó. Meglátni, hogy minden utunkat hű és hatalmas kéz vezette, javunkra szolgált mindent tette, csodákra emlékezni jó. Látni, hogy átviharon vészen hűmesterünk hogyan segített, éjekre fényt hogyan derített, csodákra emlékezni jó. Határköveknél hálát adni, és hallelujás köszönetben méregetni, mit mérhetetlen, csodákra emlékezni jó. Messzi évekre visszanézni és számba venni ezer áldást, erőt, kegyelmet, megbocsátást, csodákra emlékezni jó. Szeretettel köszöntök mindenkit idősnapi rendezvényünk alkalmából. Túrmezé Erzsébet csodákra emlékezni jó című verse kiválóan megfogalmazza, hogy az ember élete bizony tele van határkövekkel. De erre csak később, csak az út jó része után jön rá. Akkor, amikor már elég élettapasztalattal rendelkezik, és a korábban nehéznek vélt dolgokra is már csodaként tekint. Ez az időszak pedig az idős kor, az, amikor az ember először megáll, és visszanéz, ahogy a költő is fogalmazott, és erre utal a következő idézet is. 3 éves korunkban úgy érezzük, apának mindig igaza van. Iskolásként rádöbbenünk, hogy apa se tud mindent. Kamaszkorunkban szerb meggyőződésünk, hogy apának semmiben sincs igaza. Ifjú családosként aztán rájövünk, hogy bizony sok mindenben igaza volt. Meglett emberként pedig azon tűnődünk, de jó lenne, ha élne az apánk, és megkérdezhetnénk tőle, igazunk van-e. Mindannyiunk számára ismerős lelkiállomások ezek életutunkon, belső fejlődéseink, reményeink szerint, belső bölcsességünk megszerzésének és elmélyítésének útján. Ha az ember kellő mélységgel és tudatossággal végig tekint cselekedetein, ha illő módon megvizsgálja a lelkiismeretét, hibáit és mulasztásait, a szíve mélyén mindig a szeretethez, a másik iránti tisztelethez érkezik. Szerettem eléggé a másikat. Különösen fontos ez az idősek iránti tisztelet és megbecsülés esetében. Mondják, arról ismerszik meg egy ember, és arról ismerszik meg egy adott kor, vagy adott társadalom, hogy hogyan bánik időseivel. A bölcs ember, a tisztességes és alázatos ember tudja, hogy időseink, bölcs öregeink nélkül mi magunk sem lennénk. Hisz tőlük kaptuk az életet, tőlük kaptuk szellemi és kulturális javainkat. Az ő kezük munkájából épült fel mindaz, amit mi a saját munkánkból építhetünk tovább. Nem véletlen, hogy a régi világban megbecsült helye volt az időseknek a családban. Akadt olyan vidék, ahol gondolkodószéknek hívták azt a karosszéket, amely a szoba közepén állt, és amelybe csak a család legidősebb tagja ülhetett. Ő volt hivatott azt a szerepet betölteni, hogy a fiatalabbak köréje üljenek, és ő volt, ki a család ügyes bajos dolgaiban a döntő szót kimondta. Manapság sajnos nem ilyen korban élünk. Mai világunk a látszatokat, a felszín csillogását emeli mindenek fölé. A külső szépséget, a test fiatalságát hangsúlyozza a lélek szépsége a belső derű helyett. A régi értékeinkhez való hűség helyett a szüntelenül változó és legtöbbször tartalmatlan felszínes újdonságokat, a szolgálat és a család öröme helyett a magunknak élés önzését kínálja. De kérdem én, mi lesz a fával, ha elszakítatok a gyökereitől? Mi lesz velünk, ha tekintetünket elfordítjuk időseink arcáról? Mi lesz velünk, ha felállunk a gondolkodó szék mellől?
és mi lesz időseinkkel, ha nem gyűlünk köréjük szeretettel. Ez a mai nap alkalom arra, hogy mi fiatalabbak, nagy tisztelettel leüljünk önök mellé, ide gyűljünk közösségünk gondolkodó széke köré, hogy köszöntsük, ünnepeljük önöket, és számot vessünk önmagunkkal. Számot vessünk azzal, megtesszük-e ezt hétköznapjainkban is, hogy megadjuk-e önöknek a mindennapokban is azt a tiszteletet és szeretetet, azt a figyelmet és törődést, amelyre méltók, és amelyet megérdemelnek. Az idősek napja fontos emlékeztető nekünk, hogy ne hanyagoljuk el az önök iránti érzett kötelességünket. Megígérem, hogy mindent megteszünk. Cserébe pedig nem kérek más önöktől, csak türelmet. Türelmet irányunkban, akik nem vagyunk olyan tapasztaltak, nem tudunk annyit a világról. Türelmet az igazán fiatalok iránt, akik még csak most keresik a helyüket a világban, akik talán sokszor eltévednek, de az önök segítségével könnyebben tudnak igazán önmagukra találni. Türelmet azok iránt, akik sokszor talán a mindennapi rohanásban nem látják át, mennyi mindent köszönhetünk önöknek. Tisztelt szépkorúak, kedves időseink! Kívánom önöknek, hogy gyakran tudjanak tanácsot adni a gyermekeiknek, unokáiknak, hogy ne legyenek magányosak, és hogy bölcsességükkel képesek legyenek elfogadni a mai kor változásait, sebességét és irányát, miközben biztosak maradnak abban, hogy mindaz, amit önök képviselnek, előre mozdító, értéket adó és egyértelmű iránymutató része a világnak. Maradjanak velünk még nagyon sokáig. További szép, tartalommal és szeretettel teli éveket kívánok önöknek, és a mai napra pedig jó szórakozást! Nemes István, településünk díszpolgára kért szót. Nem kell megijedni, nem kell kiszaladni, összesen a 2 percre kérem a türelmüket. Egyik legkedvesebb költőm, Ary Endre versét hoztam, azzal a nem titkolt szándékkal, hogy hát ha némelyikünk mondani valója, némelyikünk lelkébe visszhangra talál. Őrizzem a szemed, ez a címe. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet, már vénülő szememmel őrizzem a szemedet. Világok pusztulásán ősi vad, kit rettenet űz, érkeztem meg hozzád, s várok riadtan veled. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet, már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Nem tudom miért, meddig maradok meg még neked. De a kezedet fogom, és őrizem a szemedet. Szitó Sándor és Nemes István köszöntő gondolatai után a Duna TV és a Muzsika TV képernyőjéről már jól ismert nótaénekes Karcegi Nagy Zoltán és testvére Andi lépett a színpadra, akik jól ismert örökzős lágerekkel szórakoztatták a szépkorúakat. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket, kezeiket csókolom, jó napot kívánok, idősek világnapja rendezvény. Sokfele jártunk az elmúlt időben, megmondom őszintén, itt is szeretnénk nagyon-nagyon jó hangulatot előidézni önöknek. Ennek az a feltétele, hogy tessenek velem együtt énekelni, tessenek jól megtapsolni bennünket, hiszen nem is egyedül érkeztem, hanem elhoztam magammal a tesómat,
a hugomat, itt van velem Andi, őt megtetszenek majd most ismerni. A Muzsika TV-ben, aki szokta figyelni a Nem élhetek Muzsika szó nélkül című műsor, ott szoktunk együtt énekelni, 3-2-s, mind a háromat elhoztuk önöknek ide ma. Úgyhogy ez is el fog hangzani. Örökzöld slágerek lesznek, magyar nóták, csárdások, Dankó Rádióból, Duna TV-ből, Muzsika TV-ből. Kossuth Rádióval ugyanis már ott is van, tetszik tudni? Minden szombaton, vasárnap, délután, 1 órakor, ugye? Látom, hogy tetszettek készülni, nagyon örülök neki. Hogy tetszenek lenni? Jól? Hát ez nem volt olyan nagyon meggyőző. Szóval akkor jól? Jól! Hát jó maguknak? Nagyon jó. Tessék elképzelni, a múlt télen megfáztam egy kicsit, meg voltam hűlve. Látja anyósom, hogy valami baj van. Mi baj van, fiam? Azt mondja nekem. Hát mondom, drága mama, kicsit megfáztam. Jaj, hát tudok én arra egy nagyon jó gyógymódot. Mi volna az, mama? Na figyelj, fiam, kell egy 1,5 liter bor melegen, 1,5 liter bor hidegen, meg egy idegen. Aha! Mondom, ez eszembe se jutott. Kedves vendégeink, hogyha ír majd édesanyám, írjon a falunkról, fogadják tőlem szeretettel, Dankó Rádióban, különböző televízióban szoktam ezt is énekelni, illetve az egész csokrot, amit most önöknek elhoztam a műsor elején, tehát magyar nóták, csárdások, jó mulatást! A mikrofonnál Karcagi Nagy Zoltán! Jól hallatszik odakint? Zene is, ének is, nem hangos? Pont jó, tűnhető. Tessenek szólni, akinek hangos, egy kicsit hátrébb kellene ülni, mert a hátuljára meg lehet, hogy hal. Jó, hát akkor énekeljünk együtt. Hogyha ír majd édesanyám, írjon a falunkról, küldjön egy szál virágot, öreg a kácsukról. Írja meg, hogy az emberek sajnálják-e, hogy el kellett mennem. Írja meg, hogy magán kívül megsiratott-e valaki. Írja meg, hogy házunk előtt áll-e még a nyárfa. Írja meg, hogy arra felé milyen nóta járja. Éle még az öreg cigány, járnak-e a folóba, mint régen. Mindenkiről írjon anyám, csak egy lányról sose írjon nékem. Éle még az öreg cigány, járnak-e a fonóba, mint régen. Mindenkiről írjon anyám, csak egy lányról sose írjon nékem. Szívet örököltem az édes anyámtól. A vigdalos nótás kedvet az édes atámtól. Ők neveltek, tanítottak minden szépre jóra. Fehér lelkű kis kalambom, szerelemre csókolom. Megbecsülöm édesapám s anyám örökségét. Szívem mind őrizgetem, szerelmem hűségét. Az én édes kicsi párom hasonlít anyámra. Én te
a nótás kedvű, drága jó apámról. Az én édes kicsi párom hasonlít anyámra, én pedig a nótás kedvű, drága jó apámról. Helyre! Lenn a déli bábos, hortobányú hatajat, hogy megakadt a szemem egy barna járon. Hullámzott a göndöm haja, a sötét hatajam, hogy mikor? Nagyon jó a kórus, gratulálok! Hullámzott a göndöm haja, a sötét, na még egyszer együtt, hogy mikor belenézt a szép személybe. Hát el is megyek hozzá, meg is kérem, hogy legyen az én csákás kis feleségem. Mert a boldogságom tudom nála megtalálom, és hol lenn a déli bábos hortobágyom. Boldogságom tudom nála megtalálom, lenn Bihar nagy bajomban, igaz? Hát de nem zöv a haraszt, ha a szél nem fújja. Világos a kedvem, ha prímás húzza. Hajlik színem jobbra, balra, mindegy neki szőke vagy barna. Nem vagyok én olyan válogatott fajta. Húzd rá, prímás petyár, a kedve sarkad, jó tej, a szoknya lepbe, tehő, fordulj, karomba párom, ezt a csuda csátást rogásig járom, hozzad prímás betyár a kedve sarkad, jó tej, a szoknya lepbe, tehő, fordulj, karomba párom, ezt a csuda csátást, na még egyszer, ki csak rózsám hallod, micsoda régi nótát hallok, sejhaj, bírom, drágom, de csuda csárdás játszik, az én primásom, hoppát rózsám járjad, pedig a táncra táncos lábad. Én a talpam tudd meg, míg ez a csárdás járja, sosem halunk meg. Húzz rá, primás, betyár a kedve, sarkad, a szoknya lepben, perdőj, fordulj, karomba párom, ezt a csuta csártást rotásig járom, húzzad prímás, betyár a kedvem, sarkadj, lópek, a szoknya lepben, perdőj, fordulj, karomba párom, ezt a csuta csártást most tessenek tapsolni, hey! Kedves vendégek, kedves közönség, kedves mindenki! Egy kérdéssel kezdeném. Mit remélsz? Ez a dalom címe, a következő dalom, a kezdő dalom címe. Hát nem tudom, én szerintem itt mindenki tudja, hogy én mit remélek. Egy ilyen fantasztikus közönséget, mint amilyenek az önöké. Fantasztikusan énekelnek, tapsolnak, tündérien mosolyognak, már is imádom önöket. Úgyhogy én reménykedem. És akkor itt már is egy kis előzetes tapsocskát kérek szépen, jó? A jó barátok, éden beszélj.
és tarka hölgyön én. Úgy csendben éppen álmodottam sok-sok éven át. Most útra kelek álmaim után. Egy hajlott hátú asszony sír majd értem. Az édesanyám nem felejt sosem. De visszajövök és elviszem. Mit remélsz, mit remélsz, mit remélsz, bizony ezt? Mondd az életettől, mégis mit remélsz? Talán minden, talán semmi, de hogy őt a józanész. Több remélsz, és nem lesz oly nehéz. És itt a taps helye! Most vigyázz, hogy jól csinálj, mint a legapróbb
egy kis társat kérjük szépen a helyére, bátorításul, jó? A szerelemért, hogy gyönyörű szép, szabad a tárc, tessék jön! Van hely is! Mellette bármilyen hosszú az éjjel, sosem elég. A szerelemért, meg lopogva ég. Érzem, hogy mennyire perzsel a lángja, de sosem elég. A vágyam elkísér, egy percre sem engedem el. Hogy itt vagy velem, ó, ez nekem is jó. Hisz a szerelem semmi mással nem pótol attól. És te vagy nekem, bébi a nagy szerelem. A szerelemért, hogy gyönyörű szép. Melletted bármilyen hosszú az éjjel, sosem elég. De nem ám. A szerelem tűz, lelobogva ég. Érzem, hogy mennyire perzsel a lángja, de sosem elég. És itt a taps! És az alanyos közönségünk, akik nagyon-nagyon megdicsérünk, mert fantasztikusan énekelnek, annál jobban csak tapsolnak! Fiatal vagy, hogy gyönyörű szép! Sosem elég. A szerelem tűz, mert óvokva ég. Érzem, hogy mennyire perzsel a lányja, de sosem elég. Ó, sosem elég. Ó, sosem elég. Sosem elég. Sosem elég. Mellette bármilyen hosszú a díjjel, sosem elég. Ó, sosem elég. Ó, sosem elég. Érzem, hogy mennyire perzsel a lángja, de sosem elég. Sosem elég. Sosem elég. Sosem elég. Sosem elég. Érzem, hogy mennyire perzsel a lángja, de sosem elég. Érzem, hogy mennyire perzsel a lángja, de sosem elég.